Köszöntelek benneteket az Elveszett Sinek Mosonmagyaróváron film második részében. Ebben a részben az ipartelepre fogunk kilátogatni. Tartsatok velem! Mosont a vasút Királyhíd felől érte el 1855 karácsonyán. A kisváros ipari fejlődésének óriási lökést adott a birodalmi főváros közelsége és a közvetlen vasúti összeköttetés. Az akkor még egyvágányú vonal mentén sorra jöttek létre az ipartelepek. Lengyár, műtrágyagyár, bauxitgyár, műsélyemgyár, tölténygyár, lőporgyár, ami a monarchia legnagyobb ilyen gyára volt. Végül az ipartelepek akkora számban és méretben jelentek meg. A két város, Moson a vármegye névadója és Magyaróvár a vármegye székhelye összenőtt. A II. Világháború előtt egyesült a két város. Az első két térkép az 1941-es állapotokat mutatta. A II. Világháború után a helyzet jelentősen megváltozott. A felsorolt gyárak nagy része bezárt, átalakult. Helyettük új gyárak épültek. Tinföldgyár, fémszerelvénygyár, amiből a későbbi Mofém lett, létesült konzervgyár, fogkefegyár, de a gabonaiparnak is lettek itt silói. Ennek következtében a vágányok és a sinek helyzete is sokat változott. Az első helyszín Mosonmagyaróvár állomás végponti oldalán a C, illetve D jelű bejárati jelzőkkel egy vonalban a 2/1-es váltónál van. Ez a váltó ma már egy állandóan zárva tartott váltó, csak egyenes irányba járható, kitérő irányban nem. Egykoron itt lehetett a gabonaipar, illetve a lengyár fele lemenni. A terület tulajdonosa, aki ma használja, beengedett és megengedte, hogy a sinekről felvételt készítsek. Ugyan az üzem területén rend uralkodik, és láthatóan a vágány is rendben van, azonban az első váltó az már finoman fogalmazva is ki van herélve. Megpróbáltam a vágányokat végigkövetni, azonban ahogy az üzemen belül építések voltak, a semmibe vesznek. Bár még a jelzések megvannak, a vágányzat már nem használható. A külső iparvágány az egyes vonal mentén körülbelül 200 métert halad még. Itt egy kis rendező pályaudvar van, hát idézőjelbe téve tessék érteni a pályaudvart, ami 3 vágányú. Korábban állítólag itt 6 vágány is volt, és van egy felvételi épület, amit Bagolyvárnak hívnak. Ez a terület a mai Mosonmagyaróvári Tinföldgyárhoz tartozik. A gyáron belül vannak vágányok, illetve több cég is működik. Ezeknek a neveit, illetve a vágányok helyzeteit természetesen nem hozhatom nyilvánosságra. És most a drón megérkezett a kis rendező pályaudvar felé. Ahogy látható, jobbra tartálykocsik vannak, illetve a 3 vágányú rendezőben is áll 1-2 kocsi. A Tinföldgyár a vasút szempontjából egy speciális helyzetben volt, illetve van ma is, hiszen a gyár területe egy ilyen elosztóként üzemelt, illetve üzemel is. Például a konzervgyárba vagy a mofémgyárba csak a motimon keresztül lehetett menni. Mint vasútbarát nagy örömmel állapítom meg, hogy végre egy létező üzem, ami még ma is működik. Sok ilyen kellene a városba, illetve az országba is. Ahogy a drón fordul, a képernyő bal oldalán láthatóvá válik egy nagyobb ház, ez az úgynevezett Bagolyvár. Ma itt lakóházak vannak, korábban azonban a 6 vágányú rendezőnek ez volt a felvételi épülete. Információim szerint ez a kis rendező pályaudvar mindig csak a mosoni, illetve Mosonmagyaróvári vasútállomásról volt elérhető. Önálló vágánykapcsolata a fővonallal nem volt. Földről leszállva nézzük meg a felszínről is ezt a kis rendező pályaudvart. Ez itt a gyárnak a kerítése. Belül is tartályvagonok állnak, illetve amikor elfordítom a kamerát, akkor láthatjátok, hogy kint is várnak vagy érkező, vagy indulásra váró tartálykocsik. Kollégám és mesterem mesélte, hogy amikor a 80-as évek közepén végzett a középiskolával és a katonasággal, akkor itt az egyik bódéban teljesített szolgálatot. Körülbelül 10 éven keresztül minden reggel, illetve délután kigyalogolt, illetve visszagyalogolt a papírokkal a móvári állomásra. Ezeket a felvételeket nézitek, hadd osszak meg veletek egy komikus történetet. Az egyik éjszakás szolgálatomba a tolató személyzet miután visszaérkezett, igencsak zilált volt, kérdeztem, mi történt.
Egyikük nevetett, a másik gyakorlatilag sírt, és közölték, hogy megtámadták őket a kóborkutyák. A fiatal és vékony kolléga az fel tudott ugrani még az egyik tartálykocsira, a másik, aki idősebb és testesebb volt, az viszont nem, és bizony a nadrág szárát az egyik kutya letépte. Ezen a területen egy mechanikus mérleget is találtam, ez is bizonyítja, hogy korábban itt nagyobb forgalom lehetett, hiszen a vonatok indulása előtt meg kell határozni a kocsik súlyát, és valószínűleg olyan árut szállíthattak, amit mérlegelni kellett. A Tinföldgyári úton vagyunk. Ezek a közúti jelzések is bizonyítják, hogy itt valamikor vasúti útátjáró volt, ami megszűnt. Ez a megszűnt vasúti útátjáró az egykori konzervgyárba vitt. Itt egy vágány volt. A Tinföldgyárban egy vágányzáró bak jelzi, hogy itt a vége és fuss el véle. A közúton jól látható, hogy kivették a síneket és le van betonozva. A kapu pedig jelzi, hogy egykoron ott lehetett behaladni a konzervgyárba. A konzervgyár körülbelül a 90-es évek végén, a 2000-es évek elején szűnt meg. Körülbelül akkor szedhették fel a sínt. Ezen a térképen kék színnel jelöltem. Piros pöttyök pedig az egykori Mofémba vezető iparvágány nyomvonalát mutatják. Innentől kezdve egybefüggő sínszakaszokat nagyon keveset tudok majd mutatni. Ennek az az oka, hogy ez a terület jelentősen megváltozott az utóbbi 30 évben. Ez a rendezett rész a Motém kapujánál található. A következő kockán látható sínszakasz csupán arra szolgál, hogy ezt a váltót lehessen állítani, és a gyáron belül el lehessen érni olyan részeket is, amire a tulajdonosnak szüksége van. Ahogy látjátok, mindenhol parkoló autók vannak, illetve kerítések. Itt a sínszálon lévő két saru, ami a vágánynak a végét jelenti. Ez egy másik perspektíva, de ugyanazt a szakaszt mutatja. Akkor induljunk el a Motémtól a Mofém fele. Itt még két vágány látható. Az első térképen, amit mutattam, az 1941-esen, ezek a vágányok az egykori lőporgyár fele mentek. Az újabb térképeken már nem szerepel két vágány, csupán egy vágány. Egy kicsit cipővel megkapartam a füvet, és látható, hogy alatta még a vágány ott van. Véleményem szerint bő 20 éve nem volt erre forgalom. A Mofém gyár ma még üzemel, azonban vasúti kiszolgálása nagyon régóta nincsen. Itt-ott az útszakaszokon fel lehet lelni vágánymaradványokat. Ez itt az egyik ilyen útszakasz. A nyomvonal az egykori személydomb előtt haladt. Az előbb betett térképen látható, hogy gyakorlatilag egy U alakban haladt a vonal. Majd elért az egyes számú főúthoz, és ott kanyarodott át a Mofém gyár kapujához. Itt most szélkerekek vannak, amik termelik a zöld energiát. Ez az egykori KPM, ma közúti igazgatóság előtti terület, itt haladt a kiszolgáló menet. Látható, hogy az aszfaltban javítás van, és a szélessége az körülbelül egy nyomtávnyi. Itt tovább haladva a vonal egy jobb, majd egy bal ívet tett le. Itt most kerékpárút van, de korábban ezen a nyomvonalon haladt a vasúti sín. Érdekesség, hogy az egyes főútnál fénysorompó volt, ami természetesen a kiszolgáló menet által volt kezelve, és már látható a kék kapu, a Mofém gyárnak a bejárata. És elérkeztünk az utolsó bizonyítékhoz, ami bizonyítja, hogy itt egykoron vasút járt. A kapu előtt az úton ott van a sínpár. Magába az üzembe itt sem tudtam bemenni, a kerítésen betekintve pedig, hát hogy finoman fogalmazzam meg, igencsak gaz volt, ha még vannak is sínek, már nem láthatóak. Én szeretném megköszönni a figyelmeteket, ha tetszett a film, iratkozzatok fel a csatornámra, nyomjatok egy lájkot, szervusztok!